A Szekszárdi Értéktárat látják, köszöntöm Önöket! Ma a sallangokkal díszített részveletes szügyhámról lesz szó. Azt fogjuk bemutatni méghozzá annak alkotójával, Nepp Dénes szígyártómesterrel, a népművészet mesterével. Tartsanak velünk! Sallangokkal díszített részveletes szügyhám. Ez lószerszám, vagy egy iparművészeti műremek? És vagy mindkettő? Kérdezem Nepp Dénest. Ez egy fogadhajtó szerszámnak a megnevezése. A részveretes azt jelenti, hogy részcsatok vannak benne, és a magyar fogadhajtó lószerszámok mind részcsattan voltak. A szügyhám az azt jelenti, hogy a ló a szügyével húz, nem pedig úgy, mint a régi sörös lovak, azt biztos sokan láttak már, hogy rá volt téve egy ilyen keret a lónak a nyakára, és abban húzott. Azokat a német-osztrák stílusok, angol stílus, a magyar, meg a könnyedséggel a szügyhámot választották. Egy ilyen részveretes szügyhám mennyi ideig készül? Mennyi ideig tart, amíg az ember elkészít? Ugye ezek eredeti bőrből készült szerszámok. Mekkora munka, mennyi idő, amíg elkészül egy ilyen? Szeretném én is tudni. Ez nem az a kötelező rész, hogy nem akarom megmondani, hogy mennyi ideig. Mindig kell közte mást is csinálni. Csak úgy, hogy nekiállok és csinálok egy ilyen kantárt. Vagy akár csak egy ilyen sallangot, még nem fordult elő, mert valami mindig közbe jött. Tehát ez a sallang, mikor elkészül például, akkor először ez meg lett kartonpapírból tervezve, akkor kartonpapír rátéve egy bőrre, ott kivágva rajta, és ezt szálonként kellett behasítani. Nem lehetett levékonyítani, mert ennek a vágott résznek lényegesen keményebbnek, vastagabbnak kell lenni, hogy legyen egy tartása, ne gyűrődjön össze. A fonásnak meg sokkal vékonyabbnak, hogy szép legyen, és így ugye egy darabot nem csinál az ember, csinál egy párra, akkor így nem lehet az időt pontosan kiszámolni, de sokszor nem is az idő, egész biztos, hogyha az ember így kiszámolna, hogy ez, hogy jön ki óra bírbe, nem biztos, hogy kedve volna utána már csinálni. Mekkora szakmai tapasztalat kell ahhoz, vagy ha fogalmazhatok úgy, mekkora rutin szükséges ahhoz, hogy az ember legyártson egy ilyen szügyhámot? Mit mond a mester, aki évtizedek óta foglalkozik ilyenek készítésével, ilyen szerszámok és más bőrszerszámok készítésével? Én egy mázlista fickó vagyok, mert ezt csinálta nagypapám, nagybátyám, és volt egy nagyon jó tanítómesterem még a nagybátyám mellett, Ambak Tóni bácsi, aki az ország legjobb szígyártója volt. Így nekem viszonylag könnyű volt tőlük tanulni. Meg kellett tanulni az alázatot, a munkát, az odafigyelést. Nem úgy van, hogy rögtön nekiállok és a legdrágább, legszebb lószerszámot készítem. Tehát valóban el kell indulni, és szépen mindig lehet egy kicsi lépcsővel följebb menni. Tehát mire ez így elkészül, mire azt mondom, hogy én tudok csinálni egy ilyen lószerszámot, úgyhogy nem kell segítség, 10 év siván elment. Milyen egyéb jellemzői vannak egy-egy ilyen lószerszámnak? Van-e különbség egyáltalán lószerszám és lószerszám között, mondjuk, hogyha abból indulunk ki, hogyha mondjuk az országok közti különbséget nézzük? Ugye mindenki azt szokta mondani, hogy a magyar milyen lovas nemzet, a magyar nép. Van valami olyan, ami speciálisan csak minket jellemez, hogy ez tipikusan egy magyar szügyhám? Kezdjük a kantárnál. A magyaroknak a szemző mindig gömbölyű, gömbölyded. Lehet ez a fajta gömbölyű, lehet úgynevezett szakállas, ami innen lefelé indul egy kicsit. A németeknek mindig sarkos szögletes, meg az angoloknak, osztrákoknak is. Tehát az ott olyan. A csatokban is különbség van. Ők nem foglalkoznak annyira ilyen apró öltésekkel, mint itt van. Praktikusság. Nagyobb öltéssel varja, hamarabb elkészül, gyorsabban kész lesz.
Itt ezek a kézivarások, költések, ezek úgy vannak csinálva, mivel egy német eredetű mesterség, mint nagyon sok Magyarországon, colba vannak a méretek, ugye 2,5 colba 10 öltés, az 2,5 milliméterenként egy öltés, azt még géppel is elég megvarni, nem ám, hogy kézzel. A másik része a lószerszámoknak a szügyhám, tehát hogy a szügyén van rajta, és abban dolgozik, és annak vannak a különböző segédletei, hogy jó helyen legyen, ne törje föl a lovat, és a húzóvonal a legjobb legyen. Az előbb azt mondta, hogy a nyugat-európai országokban, mondjuk Németországban, Ausztriában, Angliában gyorsabban készülnek ezek a szerszámok. Bírják addig, mint a magyar kézzel készült szügyhám, vagy lószerszámok? Ott is vannak egész biztos öreg szerszámok. A bőrminősége az nagyon fontos. Na most az, hogy valamit kézzel varok, vagy géppel varok, az a szígyártó keze gondolati különbsége. Itt, ahol össze van varva ilyen vastag bőr, meg itt vannak benne a bújtatók. A bújtató alatt nem lehet varni géppel, ott a varógép. Egyik soron még levarod, de a másik oldalon már nem tudsz kijönni vele, nem tudod beölteni oda. Tehát ezt nem lehet. Ott van a húzó része is, amivel dolgozik. Van olyan rész, hogy 3 centi vastag a bőr, amit át kell szúrni. Hát biztos vannak már olyan bázikus gépek, nekem nincs. És ott is sokszor ki kell hajtani, fémeken átlépkedni vele, amit géppel nem lehet megcsinálni. De vannak nagyon sok huncut emberek, akik a két belső sort levarják géppel. Jé, 4 soron van varva, és elviszünk. De az eredeti az az, amikor így kézzel csinálom. Az eredeti az így kézzel van, nem beszélve róla, ugye régen még varógép sem volt. Most nagyon sok helyen, főleg maratonszerszámoknál, meg nem ilyen hagyományos, hanem ha zsűrizési szempontból vesszük, akkor modern kategória. Ott nem kötelező már mindent kézzel varni, ott lehet úgy csinálni, hogy egy kicsit gyorsabban készüljön el. Ugyanúgy kibírja, és hogyha nem 30 évig tart, hanem csak 20-ig, majd akkor vesznek egy másikat. Van-e különbség a nyugat-európai és a kelet-európai lószerszámok között, mondjuk, hogyha esztétikailag nézzük? Itt azért, amikor felvázolt az alapkülönbségeket a gyártási folyamat során, azért erre is utalt így fél-fél mondattal, hogy valamelyik cirádásabb, valamelyik díszesebb, valamelyik szebb, van különbség? Van. A nyugat-európai csatok, díszek, veretek, azok egyszerű letisztult forma, nikkelezett, alpakka, ezüstözött, kinek mire tellik. Az a fajta verett az egész, és ugye azt, hogyha koszos lesz bármi van, fogja az ember letörni. Kész, vége. Ha van ez a réz, ezt szépen ki kell szidolozni, vagy bármivel letisztítani. Amikor ezt bekened szidollal, ugye az fehér, óhatatlanul összekened a bőrt is, szét kell szedni. Tehát ezeknek a tisztán tartása sokkal tovább tart, sokkal nagyobb munkaigényes. Ezen kívül még vannak azok, ugye itt látszik, hogy ez teljesen sima ez a csat. Nincs rajta semmi dísz. Hogyha azt mondjuk, hogy sima csatos, akkor ahhoz csak vagy teljesen vágott sallangot lehet hozzátenni, vagy vágott fonott sallangot. Ehhez a sima csathoz nem lehet tenni sima fonott sallangot, mert nem hozzá való. Nemzetközi fogatokon lehet-e látni Nebb Dénes által készített lószerszámokat? A legelső világbajnoki szerszám, amit készítettem, az a Bárdos Györgynek a fogadhajtó lószerszáma volt, ami
állami ménesgazdaság akkori igazgatójától kaptunk egy fényképet Rudolf trónörökös koronázási szerszámáról, hogy ebbe a stílusba kellene csinálni egyet. Ez volt 83 vége. Akkor még nem úgy volt, hogy a csatokat csak úgy meg lehetett venni. Egy-két darab csat volt, volt, ami bronzosabb volt, volt, ami sárgább volt. Iszonytató nagy munka volt azt megcsinálni. Egy egészen más stílus nem, csak alakforma volt, mint amit eddig csináltunk. Akkor még versenyzett Erzsébet királynő férje Fülöp herceg, itt volt Szilvásváradon a világbajnokságon, és pontozták a lószerszámot, akkor még volt egy ilyen versenyszám, hogy bementek egy fotballpálya nagyságú helyre, és ott körülmentek, és a bírálók eldöntötték a lovak, a lószerszám, a fogathajtók öltözékének az összhangját, hogy hogy néz az az egész ki, és ebbe a versenyszámba Bárdos György ugyanolyan kevés hibapontot kapott, mint Fülöp herceg. Na most, ha valaki ezt eléri, az már valami, hogy eleganciába Fülöp herceget nem lehet megelőzni. Készítettem még világbajnoknak, Juhász Lászlónak, Kecskeméti Lászlónak, Németországban Johann Böhlernek, és nagyon sok helyezetnek. Volt olyan idő is, amikor a magyar fogathajtó válogatott 80%-a az én szerszámomba versenyzett. Most bejöttek azok a szabályok, hogy a elegancia, a szépség olyan kevés, minimális pontot ad, hogy abban szinte már nem is törődnek, tehát sallang, fonott sallang nincs. Mindez azért lett kitalálva, mert Németországban, Ausztriában ilyeneket nem készítenek, ha ezeket pontoznák, hát helyből a magyarok jobban állnának. Tehát ez is egy sportdiplomácia, ami nem rólunk szólt. Meg, ha jól értelmezem, akkor ez egyenesen arányosan hátrébb is szorította a népi iparművészetet, kijebb is szorította a lóversenysportból. Jól értem? Jól veszem észre? Magyarul nincs szükség annyi önök által készített szerszámra. Hiszen nem kell a dísz, nem kell a ciráda. Nagyon sok magyar fogadhajtó már szégyengyalázat eljutott a műanyag lószerszámokig. Eljutott odáig, hogy belga mestertől vásárolja a lószerszámot, aki minden géppel var. Jó a neve, én tudom, hogy az enyém az sokkal tovább tart. És a műanyag lószerszámnál is erősen elgondolkozható, hogy mennyi szükség van rá. Tehát például ez a lószerszám, amit itt mutattam, hogyha ez készen van egy párba, ez jóval 2 millió forint fölött van. A műanyag lószerszámból egy pár, hát 600-at is elkérnek érte. Azt nem kell gondozni, ápolni, tisztítani. Megizzad a ló, leveszik róla, ledobják a betonra, nagy nyomású mosóval letakarítják, fölugasztják, megszárad, mehet tovább. Ugyanazt ezekkel a bőrökkel nem lehet. Ezekre oda kell figyelni, ápolni kell, gondozni kell. Mi lesz ennek a szakmának a jövője az elhangzottak fényében? Ha valaki szígyártó akarna lenni, jelen körülmények között nem lehetne, mert a szígyártó, mint szakma megszűnt. Tehát én nem tudnák senkit, kisgyerkőcet, bárkit magam mellé venni, és rendesen, legálisan szígyártónak levizsgáztatni. Most olvastam valamit, hogy valami változást találjon, hogy valamit ki lehetne találni, de akkor megint ott vannak a többi szép jogszabály, ha jön egy tanuló hozzám, kell fürdőszobát csinálni neki, öltözőt kell neki csinálni, étkezőt kell neki csinálni. Ezek a jogszabályok. Ha valamelyik nincs, jöhet a bírság. Nem tudom, mi lesz. Szeretném, ha megmaradna az irány, meg nem ez.
Egyelőre azért dolgozik tovább. Az, hogy én leüljek a fotelba, nézem, hogy a púk a sarokba hogy mozog, garantáltan meghalok. És én még sokáig szeretnék élni, játszani az unokákkal, horgászni velük, és minden sok szépet, jót megcsinálni. Nebb Dénesnek nagyon szépen köszönjük a beszélgetést, önöknek pedig a figyelmet, a Szekszárdi Értéktárat látták, találkozunk jövő héten, viszontlátásra!